Hi everybody, welcome back. Csak vicceltem. Magyar videó lesz ugyanúgy, mint a többi. Szóval, miről lesz szó? Elkezdtem, azt hiszem úgy 2-3 nappal ezelőtt írni egy ilyen listakészítő programot, amivel hát önmagadnak készítesz listát, szótárt, amit csak szeretnél. Október 28-ai ez a program, és most tovább folytatom, mert a generálás része az már megvan, tehát generálni már tud. Viszont a kereső az, hát túlfáradt voltam, körülbelül ilyenkor írtam szintén, és hát nem lett valami jó. Úgy szoktam csinálni, hogyha valami nem működik, és úgymond újra kell írni, törlöm az egész előző programot, tehát ami azt jelenti, hogy körülbelül úgy ez a rész, de azért előtte átnézem, hogy mi is volt az én elképzelésem pár nappal ezelőtt, vagy hogyha esetleg régebbi, tehát távolabbi idő intervallumról van szó. Na nézzük. Tehát itt van az, hogy ez ugye rákattint arra a szarra, és legenerál ennyi részt. Na most, nézzük meg ezt mondjuk egy kevesebb résszel, mondjuk 5-tel. Csak kicsit lassú a gépem. Nem ide, ide, így. Na, van így 6 darab, igen, 6 darab részletünk, és itt kéne, hogy keressen egy ilyen kezdőbetűt. Tehát van egy tömb, csak ezt a tömböt hol hoztam létre előzőleg? Ez létre van hozva? Aha, itt van fent. Többi változó között. És akkor mit csinál? Egyelőre üres. Igen. Hogyha az ott megvan. És akkor szerintem ki kéne cserélni. Tehát, hogy automatikusan keresse. Ne kelljen ezt a pipát mindig jó, ez a pipa másra való. De itt, tehát hogyha rákattintasz erre a mezőre, abban az esetben kezdj el keresni. És amíg nem talál semmit, addig fut. Viszont mi van akkor, hogyha hozzáérsz mondjuk egy 4-est, és előtte kattintottál, illetve ő már megtalálta, és akkor leáll, mert van itt egy ilyen rész, ami leállítja elvileg. Na nézzük. Tehát akkor ezt így töröljük, meg ezt is. Kivesszük a fókuszt, mert hogy ne ugorjon át mindig oda a kurzor, hogyha én írni szeretnék. A generátort benne hagyjuk, csak lejjebb veszünk mondjuk egy 3-as számra. Így. És akkor 3-at generál még. Azon felül, hogy már van egy az oldalon. Jó. Na most. Az kell nekünk, hogy checked. Ez mire is való? Ja igen, ez fogja majd, tehát ezzel fogom majd zöldé tenni azokat a mezőket, amiket ellenőriztem. Hogyha például orosz nyelven tanul az egyik tesóm, és neki fogom ellenőrizni a szavakat. Visszaküldi, ellenőrzöm, és hogyha jó, akkor ezt a számot megnövelem mondjuk 3-ra, és amikor betölt az oldal, csak még nincsen 3, és ezért tehát meg kéne cserélni ezt a két funkciót, és akkor működne jól.
Jó, így most oké. Na, tehát hol tartunk? Hogyha itt az 1-es van, úgy lenne egyszerűbb igazából, hogy itt 2 gomb legyen, és akkor az első oszlop, illetve a második oszlop keresése, és akkor át kell írnunk egy kicsit a HTML-t. Na de, hol van ez? Itt van a label az egyik, és akkor a checkbox. Jó. Meg ezt az idegesítő felugró szart is ki kéne venni. Ami, tehát ez itt a title, ez itt pedig reminder, vagy remainder. Igen, ezt ha kiveszem, akkor nem fog az felugrálni. Na most, innen ezt kiveszem, és berakok helyette 2 gombot. Type button, ID, first column, és a másik pedig a second lesz. Ezeket mindjárt el kell rendeznem a CSS-ben, és itt van az, hogy second. Igen, CSS, illetve első oszlop és második oszlop. Így. Elvileg egyébként jó is lenne, de nem pont az, amit én szeretnék. Mivel formon belül van, ha jól emlékszem, de azért megnézzük. Igen, formon belül van a 2 gomb. Ezért meg tudom őket így formázni. És akkor width 30%. Mi van akkor, ha 50? Aha, igen, jó. Legyen, hogy 25%. Ám az kevés. Mondjuk 35. 35 jó lesz. Margin left. Tehát akkor van ugye a 100%, de hát miért számoljak én fejben, hogyha itt van ez? 100% mínusz 70% és osztva 2-vel. Nem jó. Nem jó. 100% mínusz 70 százalék. Nem. És ez itt osztva 2-vel. Na, mégsem jó. Nézzük meg akkor, hogyha, tehát 35 az 70, ugye marad az, hogy tehát 70, 100 mínusz 70 az annyi, mint 30%, és ezt ketté kell osztani. 10%, 12, 10. Most elvileg középen lenne? Ja igen, azért, mert ugye ez is 35, ez is 35, összesen 70. 70 plusz 10 az 80, plusz 10 az 90, plusz 10 az 100. Akkor az itt tökéletes. Jó. Az kéne, hogy padding 3 pixel, tehát hogy azért legyen inkább 5 pixel. Background gray. És akkor mi legyen még? Rákattintok. Jó. Illetve legyen az, hogy color white. Font family. És inherit. Vagyis a gyökérhez csatlakozzon. A gyökér nekünk pedig valahol volt. Hol van az, hogy font family? Itt van.
body, és akkor sheriff. Tehát inherit, hogy átállítanám most fent itt courierre, vagy bármi másra. Hol volt a body? Itt van. Akkor az is megváltozna ugyanúgy. Így ne. Na most. Most, hogy a gombok megvannak, ezt azért nézzük meg asztali nézetben. Így jó. Oké. Nem lenne hátrány mondjuk ennek még egy kis margó. Margin. Jó, akkor már egybe rakjuk az egészet. Tehát felül legyen mondjuk 2 VH. Amit így úgy írunk le, hogy így. Csak fordítva, először írtam jól. 2 VH és 10%. Akkor fordítva? Mégiscsak. Na most miért rakta át ezért? Aha, ja igen. Nem jó. Akkor vissza az eredeti tervhez. Jó. És így. Most nézzük meg ezt. Nagy nézetben. Valamivel jobb. Na most. Az kell nekünk. Ez is egy kicsit lehetne nagyobb. Tehát a paddinget lehetne egy kicsit állítani. Ami úgy fog kinézni, hogy form input és akkor type egyenlő text padding 5 pixel. Így már is jobb, illetve megnézzük itt is. Jó, így már kényelmesebben lehet benne írni. Tegyük félre a CSS-t, és akkor hogyan lenne a legjobb megírni ezt a, hogy hívják ott ezt a keresőt? A max length még mindig él, tehát hogy 2 darab karaktert lehet beleírni. És akkor function search, vagy search, function search, helyesen. Nézzük. Egyébként be fogom majd linkelni a videó, hogy is van az? Azt hiszem ezen a részen fog majd kijönni egy ilyen i betűs, tehát information, és akkor rá lehet majd kattintani, és vissza lehet menni az előző videóra. Ezt én természetesen az elejére fogom berakni, illetve a másiknak is az elejére berakom, hogy ide erre a videóra át lehet majd jönni, meg a végére is. Meg lehet ennek is berakom végére, attól függ, hogy lehet-e vagy nem, mert ilyet még nem csináltam. Na de most akkor function search. Legyen az, hogy A. Na most. Buttonöknek még azt hiszem van. És már buttonnek is adtam izét. Jó. Button. És hány darab gomb van? Lehet, hogy ez két darab gomb lenne? Ezt meg kell néznem, mert fontos, hogy hányadik gomb. Tehát akkor, aha, így még nincs beírva.
viszont talán 7 darab gombom van. Húha. Ja igen, mert itt generálja magának. Húha. Jó. Akkor ID által fogok hozzáférni. De úgy is meg tudnám oldani, hogy például button, és akkor button length -1 és pont inner HTML második oszlop. Így is meg tudom oldani. Legyen is így, nem fogok én vele szarakodni. Tehát akkor -1, -0, -1, az a második, -2, az pedig az első. Aha, jó. Tehát akkor az első oszlopra itt van. Aha, csak vissza kell vonni azt a, hogy hívják ott, hogy a funkciót legyen. Jó, mindegy. Most már az elúszott, mivel kivágtam, ugye. Tehát function search a, és akkor ide pedig, tehát hogy az utolsó gombra pont add event listener és search a, illetve click. Tehát ha rákattintok erre a gombra, akkor ez itt feljön, teszteljük is le. Mit tudom én, teszt. Jól írtam be a nevét? Jól írtam be. De akkor most mi a baja? Ja igen, másodikra csináltam. Akkor -2, és arra már működik, jó. Tehát az első oszlopra. Keres első oszlop. Legyen még az, hogy odaírom azt, hogy ban. Az első oszlopban, második oszlopban, hogy egyértelmű legyen. Tehát ez a funkció, és akkor var mi volt az? Ez nekünk egy input volt, tehát nekem ez kell, és var input txt egyenlő element by input és 0, illetve alert input txt pont value, nem vesző, hanem pont. Rákattintok, és akkor 2, hogyha 2S, akkor 2S, jó. Tehát akkor jó az izé. Oké, innen lehet dolgozni. Tehát for, és akkor var s1 egyenlő, tehát search 1, azaz search 1 egyenlő 0, amíg s1 kisebb, mint az első, pontosabban a sectionben, ha jól emlékszem, ezt sectionből írtam meg, vagy igazából már nem tudom. Pár nap telt el, de megmondom az igazat, nem emlékszem rá, hogy mi az. Span. Div, ez lenne a konténer, aha. Divekből áll a konténer, és akkor body. Jó. Tehát
Fú, ezt jól megbonyolítottam, most így utólag látom. Ja igen, elég az, hogy a div által, div pont lent, mert ahány div van, ugyanannyi, hát kétszer annyi spam van, de nekünk mivel az első oszlop kell, vagy a második, ezért egyenlő a kettőnek az értéke. Na most, ami kisebb, mint div lent, igen, addig s1++. If div, igen, s1 pont children 0 pont nem text content pont includes. Aha, itt megint kell egy elágazás. Mégpedig arra az esetre, hogyha egy számjegyű ez a cucc, vagy két számjegyű ez a cucc. Az pedig ugyanide fog jönni. Tehát ha ez itt pont való pont lent egyenlő egyel, else ha kettővel egyenlő, azaz minden más esetben. Ha egyenlő egyel, akkor if ezt beillesztem, tehát a div az adott sorozat számú div, ahogy fut végig a ciklus egyesével mindegyiken, és a nulladik gyermek eleme, de hát azaz ez, aztán ha a következő divre átugrott, akkor ez, az első spam mindig, text content includes, mi is? Nem is így, hanem text content 0 egyenlő, és akkor az input textnek input text pont való 0, abban az esetben adja hozzá a mit is ugyanide tett találat, és akkor itt elvileg van még valami, egy section. Aha, és hány darab section van az oldalon? Csodálatos. Jó, akkor ez itt innen comment, és console log section pont length. Na most melyikre kattint? Pont a kettő közé. Jó, nézzük meg. Csodálatos, így, undefined. Section.length. Ezt már elvileg definiáltam itt. Aha, ez itt a nulladikra vonatkozik. Aha, csodálatos. Hol is van az? Kimásoljuk. Tehát már nekünk az összes kell. És akkor ide beillesztjük. Így. Egy darab. Jó, akkor az pont rámutat. Ezt ki lehet innen venni. Ezt is. És akkor mehetünk tovább. Akkor abban az esetben section pont inner HTML plusz egyenlő, és charge 0, nem, így, pont outer HTML. Jó,
Ezt innen kiveszem ideiglenesen, és akkor ezt le tudjuk tesztelni első oszlopban. Ó, aha, nem az kell, hanem az egész. Tehát nem csak ezt a nulladikat, hanem így az egészet. Nincs jelenleg 2-es? Legyen akkor az, hogy 8-as. De miért teszi be ilyen sokszor? Fárasztó. Lehet, hogy kéne neki egy ilyen return false. Utána 2-es van, nincs 3-as. Aha. Lehet, hogy így már jó. 4-es. Aha, az is jó. Illetve az kell, hogyha ezt itt berakja, akkor lenullázza. Tehát minden egyes kattintásnál, ami azt jelenti, hogy section inner HTML egyenlő így. És akkor, hogyha ezt most megnyomom, tehát mondjuk keresek egy 3-as számot, ebből 2-t kell, hogy 2-t kéne, hogy kapjak. És enélkül. Kettes most nincs, 4-es kell nekünk. És megint ott van. De legalább mind a 2-t berakta. Viszont nem értem, hogy miért csinálja ezt ilyen sokszor. Hát elvileg ugye egyszer végigfut az egész ciklus, mert egyszer kattintok rá. És mi van akkor, hogyha többször kattintok rá. Ez így nem szép ettől a kis JavaScript-től, hogy ez ilyet csinál. Na de nézzük. És mi van akkor, hogyha nem hasonlítom össze az adattípust, csak magát az izét. 2-esből 2 darab van, tehát 2 kéne, hogy megjelenjen. De nem, berakja az összes többit is. Nem értem, hogy miért. Elvileg nem kéne neki. Nézzük meg, mi van akkor, hogyha átírjuk egy kicsit. Else. De várjunk csak. Nem ide kell az else. Hanem ehhez kell az else. Hogyha 2 darab karaktere van, például így. Na és akkor ide megint kell az if. Ha a div s1.children nem nulla, hanem itt már a második spanben keresünk, text content egyenlő. Várjunk csak. Itt mind a 2 feltétel kell. Aha. Ami azt jelenti, hogy ezt még egyszer beilleszthetem. Csak elé. Igen, így. És. Tehát ez a dupla end jel azt jelenti, hogy és. Tehát, hogyha az első, meg az első, meg az első, és a második, meg a második, meg a második karakter passzol, akkor abban az esetben beilleszti ezt. Nézzük meg. 2-es. De várjunk csak. Aha, igen, az első oszlopban. Fú, na most megint szintén olyan fáradt vagyok, mint a múltkor, és már ilyenkor nem bírok gondolkodni.
Kettőt talált. Aha, de az első oszlopban kell keresni. Div S1. Jó, children 0. Ha a második oszlopról lenne szó, tehát 2386 és 2554. 2386, 2554, akkor jó eddig. Tehát, hogyha a második oszlopról lenne szó, akkor az úgy néz neki, hogy már belezavarodtam. Children 1. Az lenne a második oszlop, és akkor itt kell ezt kijavítani Children 0-ra, és Text Content 1. Így már jó. Aha, 2-es nincs sehol. 8-asból pedig 1 kell legyen. Természetesen megint csak teleírja, de azt nem értem, hogy miért. Mi lenne, ha megpróbálnám egy tömbbe gyűjteni, ami itt van fent, és megnézzük, hogy használtam ezt bárhol máshol. Nem. Jó. És akkor ezeket a sorokat, ezt, meg ezt kicserélem. Pont. Push. És erre. Igen. Illetve ezt lemásolom, és ide teszem. Majd pedig a végén, azaz itt ezután, section in the HTML egyenlő array illesz be. 2-es, de hát 2-es van jelenleg. Valahol így jártam a múltkor is, hogy magát az izét akartam beilleszteni, és össze-vissza konvertáltam, ha jól emlékszem. Megnézzük akkor, hogy egyáltalán csinál-e valamit ez a, hogy is hívják. Array is not defined. Array. Aha. Akkor, hát most lusta leszek, és inkább itt írom át, mint sem ott kétszer. Na most hol rontottam el? Hol van? Így. Hol van még mindig kiírva? Ja. Itt is, meg valahol feljebb is kell, hogy legyen, vagy lejjebb. Teszteljük. Aha, nem rakja bele. De miért? 2-es, jó, nincsen 2-es, és a 3-as. Aha, és ide beilleszti. Na, így már kezdünk jó úton haladni, illetve le kell nullázni megint csak ezt az array-t, ami azt jelenti, tehát magát a tömböt, és akkor még az elején, aha, itt, ahol a section is van, egyenlő, így né. És akkor nem fogunk abba a hibába ütközni, hogy teletölti az egész oldalt. Nagyon jó. Illetve megnyomom még egyszer, és nem tölti fel, nem tölti szét az egész oldalt, viszont le kell tesztelnem azt, hogy van-e benne
Vesző, hogyha esetleg kettőt rak egymás után. Tehát 2, és generáljunk most egy olyat, ahol két egyforma szám lesz, kezdőbetűnek. Négyes, jó. 4-es, és akkor van közöttük vesző. Nekem ezt a veszőt most el kell tüntetnem úgy, hogy var str egyenlő array.join, és ide pedig str. Igen, és akkor 2 darab egyes. Nagyon jó. Még a JavaScript is úgy generál, hogy kézenfekvő legyen. De még mindig ott van a vessző. Hogy is van az? Amikor felbontok. Split, splice. Nézzük meg úgy, hogy toString. 2 darab 3-as van, ide akkor 3-ast, és még mindig ott a vessző. Hogy is volt az, hogy tehát join-nal visszakonvertálom. Vegyük elő a konzolt. És akkor ide kell egy olyan, hogy console log és str. Megint kéne egy olyan, ahol 2 egyforma szám van. 2 kettes. Tökéletes. Jó, vesző ott van. Self-remove this. Aha, igen, már adtam neki egy on-click izét. Ez itt nem látszik. De ugye, ahogy eltüntetem ezeket, úgy csinálja meg. Na de keressük a vesszőt. Itt a vessző. Ahhoz, hogy a vessző eltűnjön, ahhoz nézzük csak meg, benne van a konzolban? Aha, nincs benne a konzolban. Remek. Tehát ahhoz, hogy a vessző eltűnjön, join, és akkor ami után ez itt egy string, cleared, és str pont replace, globálisan keressük a vesszőt, és annak a helyére semmit nem szeretnénk tenni. Illetve itt ezt átírjuk, hogy cleared. És akkor megint kell egy egyforma szám, 2 darab 2-es, tökéletes. Aha, és még mindig ott van. Jó. Nézzük meg. Jó, a vesszők ott vannak. Most, hogyha ezt az x-et y egyenlő x pont replace, és a vesszőket keressük, illetve semmit nem szeretnénk a helyére, abban az esetben is ott van. Oké. Most akkor ez itt hogy is volt? Aha, kell egy G betű is, ha jól emlékszem. Meg mivel ez itt olyan karakter, ezért lehet, hogy ilyen is kell. Nem. Vagy akkor így. Nem. Pedig emlékszem, hogy ez így volt.
akkor legyen, hogy az A betűket cseréljük fel. Ja, igen. Én is jó fáradt vagyok. Az Y-t kell kiíratnom. Aha, így már jól működik. És akkor a vessző. Jó. Szóközöket szeretnék a helyükre, és működik. Akkor azt nem értem, hogy itt mi a baja. Aha, valószínűleg a G betű az, amit kihagytam, és akkor működni fog. Plusz szóköz. Nem ártana. Nem muszáj, mert ugye HTML, úgyhogy mehet az új a levesbe, ahogy van. Na de, megint csak két egyforma szám. Na ez most jó lesz. 3 egyforma, ritka. Igen, és működik. Kurva jó. Hát ez a videó is el fog tartani szerintem másfél óráig, azért mert ezt még össze kell majd raknom. Ami nem sok idő egyébként. Mibe is? És akkor mondjuk 43-ra keresnék rá, csak így tesznek, és tökéletes. Itt is működik, és itt is működik egyébként a gomb. Igen, mert az egész HTML-t másoltam. Nagyon jó. Kiváló. Ezt itt eltüntetem, ezt is jó. Azért mentek egyet, mert nem bízom az autómentésben. Volt olyan már nem egyszer egyébként, hogy programoztam, és így eltűntek a dolgok. Nem JSB-ne, hanem itt is volt egyébként, itt is előfordult, tehát nem védem a JSB-n, pedig egyébként nagyon a pártján állok. De ezt akkor tanultam meg, mikor még Windows XP-n volt, körülbelül 16 lehettem, zenéket raktam össze, és volt már benne egy ilyen 5-6 óra munkám. Akkor még nem tudtam, hogy mi az, hogy összeomolhat egy program, plusz hogy a Windows XP az egy, hogy is nevezzem, egy instabil rendszer, tehát nagyon jó ki volt találva, de instabil volt sajnos, és simán leállt a program. Na most, amikor az 5-6 órás zeném csak úgy fogta magát a program, és kb. Minden mentés nélkül, tehát tényleg egyszer nem mentettem rá, és az akkoriban a programok nem voltak képesek menteni. Hát, na az a zene mai napig nem készült el. Úgyhogy, ja. Lemásoltuk, ez lesz itt a B. És ahogy változtatom meg a dolgokat, úgy kell itt is megadni. Minden sorban egyesével. És akkor section, array, ugyanezt fogja használni természetesen. Input az marad, S1 nem jó, S2. És akkor rögtön bepirosodott, ami nem jó. Ez is 2. Ez is 2, a div lent marad. Value lent 1 marad. S2, ez is ugyanígy. Push S2. És akkor str B, cleared B. Na és akkor ide is, hoppá, másik karakter, ide is, illetve kiszedjük a konzolokat, azzal se terheljük a memóriát, hol van az? Itt van. És str B. Ellenőrizzük, hogy jó-e. És akkor meglátjuk majd, hogyha esetleg feldob valami hiba lehetőséget, illetve generáljunk itt már nagyobb tételben, autó, legyen mondjuk 23 elem. Betöltötte, és akkor egy kettest keresünk az első oszlopban. Kettesből van 3 darab. Megnézzük, hogy tehát még egyszer betölti, igen, tehát törli ugye az elején a sectionnek a tartalmát, illetve a tömböt is, és beilleszti a második oszlopban. Na most mi van a másodikban? Nincs, itt van, már egyet látok. Akkor miért nem keres a második oszlopban?
nem baj. Megnézzük ezt így. Bár miért akarnám kiüríteni, hogyha itt van az X mindegyiken. Második oszlop. Aha, lehet, hogy itt elfelejtettem át én, de a konzolt már nem lesz szükség, mert az úgy jól működik. Tehát hibátlan. Elfelejtettem átírni, hogy children, és akkor az 1-esben keressen, illetve itt is children 1-ben keressen. Elvileg most jó kell, hogy legyen. Megnézzük az elsőt. Csak 2-esek vannak, jó. Itt meg vegyesen. És akkor nézzük a második oszlopban a 2-eseket. Előre megnézem, hogy van-e. Itt már látok 1-et, úgyhogy most be kell, hogy töltse. És akkor van a 2-esben, illetve az elsőben van 4-es is, meg minden. Tökéletes. Nem magam akarom dicsérni, jól összerakták a JavaScript nyelvet, könnyű vele dolgozni. Most ez egy megint másik kérdés, hogy én mennyire vagyok fogyatékos, de ezt akkor kint hagyom. És lehet, hogy még 3-kor le tudok feküdni, és akkor holnap nem leszek hullafáradt a munkában. De akkor belírok már egy ilyet, hogy eltüntettem ezt a valót, és belerakok egy olyat, vagy ki akartam szedni valamit, várjunk csak. Jó, akkor a title is meg legyen, hogy emlékeztesse az illetőt. Itt is megvan. Valamit ki akartam még szedni belőle. Jó, azt szerintem itt hagyom, az nem foglal sok helyet. Meg nem fogja csökkenteni a program működését. Creating minden. Jó. Nézzük csak. Ugyan működik ez, hogy későbbekben ne zavarjon, ha high text content, igen. Akkor abban az esetben, illetve frissítsük a JavaScriptet, és hogyha kitörlöm, és nem adnak meg neki semmilyen címet, akkor is elvileg fel kell, hogy jöjjön 30 másodpercen belül. Na de, mit szerettem volna törölni belőle? Aha, működik. Jó, tehát hogyha törlik a címet. Minden más esetben nem fog alertezni. Valamit még zavart engem, csak nem emlékszem, hogy mi az. Találat. Ja igen, be akartam rakni a spanekben. Na, ezért vettem én ki az izét onnan. Első oszlop. Második oszlop. És akkor talán még akartam írni egy olyat, na az érdekes lesz. Viszont akkor ezt visszakiveszem. Meg a title-t is. És figyeld meg, beugrik, mert még nem töltötte be az új JavaScriptet. De most ha nyomok egy Entert, akkor már nem ugrik oda. Még egy nagyon fontos dolog, tehát function és font size. Ez egy menőtrükk lesz, mert arra fog asszociálódni, hogy hány karakter van az adott izében. Tehát jó, mondjuk itt ez így jó, de most, hogyha elkezd valaki gépelni, és mondjuk még ez az 5 karakter ide kiférne, akkor abban az esetben és ezt most így fogja generálni.
Ajjaj. Jó. Akkor ezt majd kiszedem utólag. Na de, nézzük. Font size. Persze, hogy ebben egy ciklus lesz, és jön egy ilyen, hogy window, illetve ezt megint izébe rakom. Interval font size, és legyen mondjuk 1000, azaz 1 másodperc. Na most, kell egy ciklus, ami az összes spanen végigfut, illetve meg kell határoznom, hogy mennyi legyen a bizonyos karakterszám. Aha, itt már átdobja, és ide még fér egy ilyen betű. Tehát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24. És akkor mondjuk írjunk rá igazából felesleges, amit csinálok, mert hogyha új oszlopba tudja rakni, vagy új sorba tudja rakni, akkor ez így teljesen jó. Már én még egy paddinget azért oda raknék a spanekbe. Padding 3 pixel. Azért mégiscsak elálljon a faltól, sokkal szebb az úgy. Na de, var, és hol van? Span, hogy hányra van asszociálva? Jó, tehát se hányra, az az összesre. Span, pont, nem. Span L, egyenlő. Span, igen, nem jó az így. Ezt egyenesen bele kell raknom a ciklusba. For var ss egyenlő 0, amíg ss kisebb, mint span pont length, addig ss plusz plusz 2-es mondom. És akkor var s length, tehát ugye magának a hossza, egyenlő span ss pont text content pont length, és ennyi. Ha SL, várjunk csak, fogja ő tudni olvasni a ciklusban az izét? Ha SL kisebb, mint mondjuk 12, akkor abban az esetben span ss pont style pont font size egyenlő, és most le kell ellenőriznünk, hogy az alapbeállítás mennyi. Ha jól emlékszem, 16 pixel vagy 14. Font 14 pixel, igen, mert ezt a rootban átállítottam annó, még az elején. Igen, itt van. Ha 12 karakter van benne, akkor legyen 12 pixel. Már is átállt. Else if. Menő cucc, tehát ezt csak azért rakom bele, hogy menőzzek. Nem azért, mert kellene oda igazából, amint azt eldöntöttük közösen, hogy ha új sor, tehát ha van benne sortörés, akkor teljesen felesleges az, hogy ugye változzon a betűméret,
ha SL na várjunk csak, hogy tudjuk, hogy hogyan is vagyunk. Tehát ha kisebb, mint 12, aztán ha kisebb, mint 24, akkor abban az esetben legyen 14 pixel, kevesebb, mint 16. Na nézzük. Egy teszt. Aha, fordítva működik, ez nem jó. Aha, már nagyobb számot adtam meg. Jó. Növekedjen akkor... nem tudom. Mennyi legyen? Tehát 24 karakter belefér, akkor 14 pixel. Legyen az, hogy a fele és a duplája? Tehát, hogyha 24 karakter, az 14 pixel. 7 karaktert nem szeretnék állítani, de a 12 pixel az oké. Viszont fordítva. Tehát akkor 14 pixel, vagyis nem, 16. Legyen 16. 18. Nézzük meg. Aha, így már teljesen kényelmes. És else, minden más esetben legyen 12 pixel. És akkor mehet a teszt. Tehát így elsősorban elkezdi írni. Igen, jó. És megint lecsökkentette. Jó lesz oda az a 12 pixel. Nem kevés az. Tegyünk akkor bele egy olyat is, hogy letter spacing és 1 pixel. És most megint miért nem? Aha. Jó, ezt ki kell küszöbölni megint csak. Véletlenül egy új hibára bukkantam. Span. És akkor break word, nem. Word break. Break all. Igen, tehát hogyha túl sok az a micsoda karakter, akkor megtöri. Tehát hiába olyan hosszú a szó, akkor is átteszi új sorba. Nagyon jó. Aha, itt meg rögtön kapcsol át a 24-es után, ha már 25 pixel. Nézd csak meg. Jó, írjuk. És akkor... Aha. Tehát rögtön átkapcsol. Szóval nem szeretnék elszívet használni, mert elszel kell zárnom az egészet. Legyen az, hogy kisebb, mint 30. És akkor az úgy korrekt lesz. Ez elfogadható úgy egy normális oldalon? Már igazából gépre terveztem. Na, az így abszolút szar. Fú. Az alapbeállítás az ugye 14 pixel.
azaz 18. Akkor lőjünk nekik egy jó nagyot, tehát 22 pixel legyen a normál. Igen. Így. És akkor elkezd szépen írni, és legyen az, hogy 16, mint a bitek. 32 és 64. Ez itt pedig 16. Ne legyen kisebb, mint 14, mert akkor az már tényleg szar lesz. És 22 plusz 16 osztva 2-vel. Ez 30. Aha. 22 plusz 14 osztva 2. Aha, nem lesz az úgy jó. Igen, 36 osztva 2-vel, az 18. Tehát 18 pixel kell legyen közötte, ez az átlag. Úgyhogy 18. Bár logikus, mert 4-esével csökken. Jó, mondom, késő van már. Teszteljük az oldalt. Tehát akkor elkezd szépen írni. Nem jó az így még mindig. Nem jó. Nem tetszik. Nagyon kevés az a 14 pixel. Legyen vissza 16. És ezt itt én most kiveszem. És megnézzük így. Tehát ez érdekel most engem, hogy ez itt hány pixel, vagyis hány karakter. És így fogom megnézni, mert most nagyon-nagyon lusta vagyok, hogy megszámoljam. Aha, jó. Tehát 84 karakter. Ami azt jelenti, hogy 84 karakterig, de nem az a mérete. Nem az a mérete, mert mi 22 pixelről indulunk. Tehát igen. És hol van az, hogy font size? Aha, 14 itt van. 22 pixel. Jó. És akkor most kell megnézni azt, hogy hány karakter. Így. Igen. 56. Tehát egy normális kijelzőn ez 56 karakter lesz, de ne legyünk annyira pontosak, 45 karakter után csökkenjen. És ezt átírom 500-ra, ezért fél másodperc, bár jó lesz az egynek is. Tehát innen haladunk lefelé, 45 karakter, mondjuk legyen a másfél szerese, ami 60 lesz. 60 után lesz 18 pixel, és annak megint a másfél szerese 75. Most nézzük meg, hogy üzemel. Ezt meg bezárom. És akkor elkezdek itt írni, szépen, és lecsökken. Aha, ez így tök jó. És megint. Tehát, hogyha mondjuk egy hosszabb mondatot szeretne berakni az adott illető, egy izének, egy 2 pixel,
Aha, jó, így már olvasható. Na, erre még talán azt is tudom mondani, hogy büszke is leszek. Jó. Így már oké. Viszont ezt átraknám még az előzőbe. Tehát ez már itt is jó. Illetve kell még egy olyan, hogy word spacing, és hát nem tudom, 2 pixel az is. Az általában több szokott lenni, de mivel hozzáadja önmagához, na, így jó. Így elfogadható, azt mondom. És akkor, mit tudom én, legyen még így. És így különböző méretekben lesz. És tök jó, mert elfér az oldalon. Jó, szeretnék keresni, mondjuk lesz itt egy A betű, meg itt egy A betű, itt pedig B betűket fogunk keresni, meg itt is B. Jó. Keresünk egy A betűt az első oszlopban, és miért nem működik? Csodálatos. Lehet, hogy ez zavarna neki? És ha A betűt keresünk. De most miért? Az a baj, hogy nem ugyanolyan, ahogy hívják? Betűtípus. Mert ha tényleg az a baj, akkor én nem tudom. Tehát akkor az úgy elég nagy szívás. Hol van? Text. Font family. Inherit. És végül is az lett. Micsoda? Ilyenkor szoktam ideges lenni, amikor letesztelek valamit, és lehet, hogy az zavarna neki. Tehát ez a font size, tényleg. Itt meg nem működik. De miért? Istenem. Ezeket amúgy annyira nem tudom megérteni, hogy itt működik, ott meg nem működik. Most megint nem működik. Ja nem. Ha azt innen törlöm, akkor nem működik. Aha, jó, működik. Legyen az, hogy D. Működik. De akkor itt mi a baja? Én nem tudom tényleg, tehát, hogy ezek így hogy jönnek létre. Jó, nézzük meg keresővel, vagyis konzollal, hibaüzenet van-e. Igen, és ez hol van?
De miért? Ha itt működik. Ha itt működik, akkor ott miért nem működik? Azért, mert itt ki van bővítve a vizé. Tehát a JSBN által egy kicsit bővebben van feldolgozva a program, mint sem ott, ahol egy kicsit le van tisztulva. Hány helyen van text content? Három. De ha ezután baja lesz, ha ezután feldob egy hibát, akkor nem tudom. Én ezeket tényleg nem tudom megérteni. Jó, szerintem itt az ideje, hogy én ezt összedobjam izével. Offline változatba, aztán nézzük meg, hogy úgy mit tud. Hol van az? Nyitok egy saját izét. Legyen itt egy új mappa. Mit tudom én. Mi volt ott a programnak a neve? List Creator. Jó. List Creator. És akkor jöhet ide a Notepad. Igen. ASD. Mentés másként. Jó, raktár. És akkor az L-nél. Hol van az? Itt van. Minden fájl. HTML. UTF-8 helyes, és mehet bele. Oké. Na most. Másolás. Aha. Ezt meg kéne nyitni nézével. Bracketszel. Csak azért, hogy lássam, hogy mi a helyzet, meg úgy könnyebb összerakni, hogyha ki van ugye jelölve minden.
Na és akkor most előkészítem ugye a CSS helyét. Nem szeretnék nem szeretnék 3 külön fájlból építeni. Most ez így egyszerre kell, hogy meglegyen. Már csak azért is, mert könnyebb úgy hordozni. Text JavaScript és style type text CSS. Jó, mentés, aztán mehet bele a CSS, így. Jól az elejére tette, de legyen. Igen, és mehet bele a JavaScript is ide. Oké. Megnyitás. És akkor érdekes módon itt működik. Ilyenkor kapja nagy faszt az ember, bazd meg. Hát, hogy ez itt működik. És magák a izék. Ez is működik. Hibátlanul egyszerre a kettő, és nem zavarnak egymásnak. Meg az se zavar neki, hogy izé. Te kurva anyjád basz a szájba ilyenkor. Magyarul mondva. Na de. Akkor ez így össze van rakva. Annyi kéne még nekem, hogy írok ide egy kis használati útmutatót. Viszont én ezt a linket azért beleágyazom minden esetre ide. Így, hogy azért meglegyen. Na most, mi kell nekünk? Kell nekünk egy details tag, egészen pontosan. Ezt én ma be is zárom, mert egyszerűen nem bírok ránézni. Kell nekünk egy details tag. Azért, hogy ugye egy ilyen leírásszerű dolog, és azt pedig ide fogom rakni a form után. Így. Azért egy details taget szeretnék, mert ezt ugye bezárhatja, meg kinyithatja a felhasználó, hogyha szeretné. Hogy is van az? Summary. Lehet, hogy helytelenül ejtem, de akkor használati útmutató. Legyen így, és akkor legyen neki egy H2 részlege. H2-t remélem, hogy nem használtam. Hol van az? Hú, ilyen kevés lenne az oldal. Tehát effektív, hogyha megfigyeled, akkor ennyi az egész oldal, ami HTML. És akkor ezzel dolgozik a JavaScript. Igen, tehát ebből lehet írni tonnákat. És itt van még ugye felette a CSS. Na de. H2 tag nincsen. Akkor ide fogom majd tenni. De elsősorban nézzük meg, hogy lehet, hogy ezt a scriptet be kéne zárnom. Egészen pontosan így.
illetve a style taget is, hogy könnyebben tájékozódjak, vagy a headet. Így, magát a headet zárom be, és akkor könnyebben tudom olvasni. Meg itt módosítgatni az egészet. ASD, mentés, frissítés, és akkor itt van használati útmutató, ASD. Tökéletes. Mit szeretnék? Tehát akkor kell a head. Így né. És létrehozom benne a details tagnek, ahogy hívják át, illetve details-en belül a summary-nak, illetve a details-en belül a H2-nek. Tehát maga a details, igazából ezzel semmit nem kell csinálnom. Ez is lehet így, hát mondjuk egy text, indent, 2 VV, az így oké. Legyen mondjuk 50%. 50% és margin auto. Így középen, szépen elrendezve. Jó. Vagy legyen inkább 75. Nézzük meg 75-ön. Aha. És akkor így. Nagyon jó. Ennek itt a text align legyen justify, tehát egyenletes elrendezésű. Jó. És elvileg ezzel itt meg is vagyunk. Legyen egy ilyen szürkés cucc, mint ennek itt fent a háttere, illetve 2 VH. Hopp, F5. És mi van akkor, hogyha 20 VH? Működik egyáltalán? Működik, jól van. Csak így hirtelen ránéztem, aztán semmi nem történt. Na, így jó. Tehát, jó, és akkor mit szeretnék? Legyen az, hogy igazából pontokban szeretném én ezt felírni, és ehhez nekem kéne az HTML symbols v3. Pontot szeretnék kitenni. Tehát egy olyat, mint a listáknak van az elején. Azt hiszem ez lesz az, amit én keresek, de lehet, hogy tévedek. Aha, ilyesmi, csak abszolút fekete legyen, viszont arra én most nem fogok megint itt írogatni, hogy elé rakja meg minden. Na akkor. Most, amíg dolgozom vele, addig csinálok neki egy ilyet, és akkor automatán ki lesz nyitva, amint betölti az oldal. Most pedig legyen az, hogy beszámozom, ami érdekel. Ennyi már nem újjék. Első alkalommal adj címet az oldalnak témához illően.
És már jöhet is a BR tag. Jó. Nézzük meg. Remek. Második. Azaz 2. Töltsd meg kézzel a táblázatokat, vagy a cellákat. Nem jó. Nem hivatalos. Vidd fel manuálisan az adatokat a táblázatba, zárójelbe, listára. Jó. Hopp, ott kimaradt egy BR tag, amit én le is másolok, hogy ne kelljen mindig illeszgetnem. 2.a. Ha ez egy szótár számodra, akkor időközönként küld nekem vissza, hogy ellenőrizzem, hogy helyese. Ugye ezért írtam azt, hogy ha tehát ő itt hozzátesz valamit egyedül, akkor annak ilyen kékes színe van, amit pedig én ellenőriztem, az zöldes színt kap. Na most, kell majd még egy olyan funkció, hogy kitörölje ezt az első elemet. Vagy hagyjam bent. Meg ugye ki kell törölni a tartalmát is, mert azt fogja lemásolni. Na. BR tag 3. Az oldal nem ment magától. Ezt neked kell megcsinálnod. Amikor bevitted az adatokat, nyomd meg, kérlek, a CTRL plusz S idézőjelbe mehet? Mehet hát? Nem, sőt, így fogom megcsinálni. Bár ezt, hogyha ide teszem, akkor ajjaj lesz. Jó lesz az idézőjel, mit csináljak? Nincs kedvem most arra is kódokat nézni. Nyomd meg kérlek a Ctrl+S billentyű kombinációt, hogy lementsd a HTML oldalt. Az előzőt pedig töröld, hogy ne, hogy is akartam megfogalmazni, hogy töröld, nehogy azt nyisd meg legközelebb a frissített helyett. Jó. Kimaradt egy BR tag. Nézzük meg eddig, hogy néz ki. Elföld. Lehet, hogy a BR-eket nagyobbra kéne csinálni. Tudom, beateket kéne használnom, de lusta vagyok rá.
könnyebb így bebaszni egymás után a BR-eket. Meg amúgy nem tök mindegy, hogyha ugyanúgy néz ki, hogy én akarom. Jó, nyilván, ha péteket használják, meg tudnám változtatni a közöttük lévő távolságot, de nekem nem az a lényeg, hanem hogy el legyenek egyáltalán különítve egymástól. Nézzük a hibát, első alkalommal a címet, azt remélem, hogy úgy írtam, hogy jó. Illetve még egy dolog, csak hogy gonoszkodjak, ahogy én azt szoktam, illetve még egy trükk neked, hogy tudd, hogyan működnek a dolgok, tehát a details, és user select known. Ha más eszközön nyitnál meg, akkor WebKit user select és known, illetve ide meg ide kell egy important, hogy semmiképp ne tudják ezt itt így, ahogy én most megcsinálom, másolgatni meg mindent, ne zavarjon, olyan, mintha egy kép. És akkor most már, amint látod, de biztos, hogy látod, hogy kattintgatok, de nem tudom kijelölni. Kétszer rákattintok, akkor se jelöli ki, ellenben itt például kijelöli. Így. Na. Tovább. Négyes. Kereső. 2 karakterig tud keresni, és alul belistázza a talált konténereket, dobozokat, elemeket. Mik ezek? Sorok. Sorokat. Talált sorokat. Jó. 5-ös a betűméret a cellákban önállóan változik. Jó. Mi kellhet még ide? Nem lesz ez nagy egy kicsit? Dehogy nem. Font size 16 pixel. Nem, ez így kicsi. 18. Így már jobb. Jó. Ja igen, dupla BR tagek mennek, el is felejtettem. Ide is, meg ide is. Meg ide is. Mentés. Lássuk. Jó. 1, 2, 2, 3, 4, 5. Mi kell még ide? Igazából ennyiről lenne szó. Nem is kell ide több semmi. És akkor össze tudja zárni, hogy ne zavarjon. Aha, lehet, hogy még azt oda kéne írnom, hogy nem in-case szenzitív. De most megint mi a baja? Ja, második oszlop. Jó. Illetve így is kipróbálom. Aha, így nem talál semmit. Viszont meg tudjuk azt oldani, hogy in-case szenzitív legyen. Hol van a script file? Kereső. Itt van. GI. Tehát in-case szenzitív, azaz kikapcsoljuk azt, hogy nem ide kell. Ja igen, nem jó, mert ugye itt összehasonlítja, hogy jó. Aha, oké. Akkor semmi. Mégiscsak lehet... nem változtattam meg semmit? Jó. Akkor mégiscsak lehet izét írni, hogy 6. Kérlek, ügyelj a kis és
nagy betűkre. Nézzük meg. Kérlek, ügyelj! Keresés során a kis és nagy betűkre. Mert hogyha most azt írom oda, hogy ügyeljen, akkor a végén még itt is kis meg nagy betűvel fog írni mindent, és igazából tök mindegy. Hatá. Érdemes alapból csak kis, vagy csak nagybetűkkel. Érdemes alapból csak kis, vagy nagybetűkkel dolgoznod bevitelkor. Nézzük meg. Második oszlop, így jó. Első oszlop. Jó. Adjunk hozzá még egyet, és akkor mondjuk itt X lesz az izé. Tehát, hogyha nem választom el, hogy ugye csak az E betűt keresi, mind a kettőben megvan. Ha X is van, akkor csak az izét adja ki, ha meg nincs, akkor csak azt. Jó, kiváló. De akkor igazából talán végleg meg is vagyok ezzel a dologgal. Lehetne még egy olyat is írni. Mit akartam még? Milyen funkciót? Ja, védelmi funkciót. Az pedig ide teszem az elejére. Tehát window on before unload egyenlő function, és hogy is volt az? Warning például, és return var, valahogy így volt, és akkor elvileg, hogyha megváltoztatok valamit, aha, nem jó, nem működik, mert elgépeltem. Jó, most hogyha megváltoztatok valamit és újra akarom tölteni, akkor kiírja azt, hogy biztos újra töltöd? Nem szeretném, maradjon ez így, tökéletes. És akkor most biztos újra töltöd? Igen, elrontottam, töltsük újra. Oké. Mi kell még? Kiszedjük a sorokat, ahol nem kell. Hogy minél szűkesebb legyen, azaz könnyebb legyen olvasni a programnak. Az autó is kell. Ez is kell. Ez is kell. Legyen jó napja az illetőnknek. Berakok ide még egy funkciót. Function. És akkor load title. Igen. És akkor document title egyenlő hide 0 pont text content.
Na most, meg még ki akartam szedni azt is, hogy open a HTML-en belül, tehát itt az open, meg ezeket is ki akartam szedni. Így. Mentés. Tehát most a list creator helyett az adj meg egy címet lesz az oldalnak a címe. És ezt nem kellett volna kiszedni. Ezt elfelejtettem, hogy mit csinál, azt hittem, hogy erre is szükség van. Igen, újra töltés. Jó. Legenerálok valamit, akkor fasza. Mit tudom én. És akkor az is kezdődjön. ZSS. Jó. Z-t keresek első oszlopban. És kidobja. Class. Törölni tudok, megváltoztatni tudom. És használati útmutató. Jó. Kiváló. Bevitelkor a későbbi kényelmes keresés céljából. Újratöltés. Bevitelkor a későbbi kényelmes keresés céljából. Hát remélem, hogy itt nem gépéltem el semmit félre. Elvileg ennyi. És akkor jöhet az angol. Nézzük meg nagyban, hogy néz ki. Jó. Ez is jó. Legyen az, hogy átkeresek itt is. Jó, kiadja. Adj meg egy címet, ez az oldal címe. És legközelebb, amikor ezt már elmenti, mentsük el, nézzük meg, hogy hogy néz ki, és tudunk-e majd vele a későbbiekben dolgozni. Jó, Ctrl-C. Igen. Adj meg egy címet. 2 weboldal teljes. Igen. Mentés. Én most ezt itt bezárom. Igen, elhagyom. És hát hajjaj. Megjelenítés a mappában. Igen. Nem oda mentette, ahova szerettem volna. Offline systembe rakta. És akkor ezt itt én most megnyitom. És elvileg ugyanazok az adatok ennek legyenek rajta, amit kellett, hogy ott hagyjunk. Jó, meg azt is elmentette, hogy ez ki van nyitva. Tökéletes. Most ezt elmentem megint. Mi volt ennek a mappának a neve? Elvileg elbetűnél van valahol. Ha jól emlékszem. List Creator. Igen. És ezt szeretném felülírni. Jó. Illetve ezt most, ugye mivel be van zárva, frissítem. És be van zárva. Kiváló. Így lehet vele dolgozni. Meg ezt is ugyanígy itt hagyta, hát ez remek. Legutóbbi kereséseket is meg tudja nézni. Azt amúgy ki tudnám innen venni. De hagyom is. Jó. Hát akkor berakom még a List Creator-ba az illetékes fájlokat. Tehát ami ide szükséges. Ezt viszont törlöm azonnal. A List Creator. Jó. Törlöm azonnal, nehogy baj legyen. Ctrl-A-C. Hol van? Oké. Ctrl-A. Beillesztés.
a scripteknek a részére ez fog menni. Csak pontosan kijelölöm. Így. Ez jön a script részlegre. Tehát ide. Ha esetleg valaki majd online el szeretné érni a videóból, de ha ez a kereső itt nem működik, akkor negatív lesz a hozzáállása, hogy én azt magamban elkáromkodtam párszor, mire megnéztük offline, és akkor ez jön ide. Lehet, hogy kicsit összebassza az izét, az elrendezést, de az a lényeg, hogy jó, működik. Mentés, nézzük meg ezt nagyban. De miért ilyen színű ez a szar? Na, ez itt nem működik. És hogy miért? Azt nem tudom megmondani. Bezzeg itt működik. Itt minden működik, de itt nem akar működni. Jó, én ezzel nem fogok foglalkozni. Az offline-os fájl működik. Feltöltöm Drive-ra, aztán azt meg majd belinkelem a YouTube videó alá. Szóval, hát köszönöm szépen a figyelmet, hogy megnézted. Ez egy újabb, majdnem 2 óra lett. Remélem, hogy segíthettem. Tudtam valami érdemeset mondani, vagy érdekeset. Jó szórakozást, tesztelgesd, jó pihenést, aztán várom az újabb kérdéseket.